Canada, bro, and this is Mira here. Ja, itt vagyunk a St. Clairen, gyerekek, újra meg újra. Gyerekek, itt Kanadában, nézzétek meg. De leérkeztünk, gyerekek, a St. Clairre, itt a sétányba. Itt vannak ilyen nagy buildingek, hogy mondják, gyerekek, hogy mik ezek a bolondos épületek, valahogy úgy hívják őket. Ha mit tudjak mondani, gyerekek? Nincs sok mondani való, azóta se változott semmi, csak leesett a hó, hogy mik ezek a bolond fehér valamik itt a földön. Ja. Mit tudjak mondani, gyerekek? Vannak itt kocsik, minden. Fán levél nincs, gyerekek. Fán ugyebár levél nincsen. Szóval, ja. Vannak a McDonald's-ok, gyerekek. Igen, gyerekek, hát elég hűvös van. Azóta se változott semmi a legutóbbi live-om óta, hogy így mondjam nektek, gyerekek. Azóta se voltam főboltba, csak vagy egyszer-kétszer. Ja, gyerekek, szóval hát nem változott úgy semmi amúgy azóta. Nézzétek csak ezt a táblát. Most bemegyünk ebbe az épületbe, gyerekek. Elég hűvösök vannak, gyerekek, -7 fokokat mond itt az időjárat. Mennyiket? Ja. Beértünk ebbe az épületben. Ja. Van az anyám. Drága szép anyám, ugyebár. Ja. Most festette ki magát a hajáját. Oda is be fogunk, gyerekek, nézni majd. Ugyebár a játékterembe. Vannak itt mindenek, kaják. Mindenek játszanak errefele. Ja, gyerekek. Press to start. London. Select your car. Select your upgrade. Upgrade. Gyerekek, milyen szép meg, nézzétek csak! Ezzel a kocsival, gyerekek! Kajakra most tölöm! Figyeljétek! Egy kézzel! Bukfenceszik meg mindenek, gyerekek! Egy kézzel! Bukfencezik meg minden, gyerekek! Harmadik! Awesome time! Tizennégy labdát tettél, de leszámolhatik ezt, Nem 14 volt. tehát most írja.
bele a labdákat. Ez a. Gyerekek, elérkeztünk ugyebár ide a játékcenterbe. Most én jövök. Ja, gyerekek, a játékcenterbe ide elérkeztünk már. De legyen benne az egész gép, meg én Már is. elindult? Így, már elindult. Így, jó? Így Oké. legyen. Csak tartsd így. Ugyanúgy látod. Na most én jövök. Ezt akartam ide figyelni. Utána te jössz. Látod, 12-4, ugyanezt küldte, látod? Ide figyelj már. Live-boló. Ezt nézd már, Getszka, Na. hogy ugyanabban az időben küldte, látod, 44. A K maron, látod, 12-44. Hogy ez ugyanazzal egyezik a másikkal, amit elküldtem. Hogy én küldtem, hogy küldjem. 764. Üssél egyet. Megküldtük akkor nagyon. Várjál. Levideózlak. De mit akarsz lőnétemben? 585. 585, te meg 200 Most én nagyon Várjál. Most lőjön. Ja, te jössz. Ne üssél bele. Most kíváncsi, hogy megdöntöd. Jó van már. Na hagylám. Egy faintosat. És nyertem felette. Hát gyertél vagy. Az egy 664. Szép volt. Szóval gyerekek, igen, végeztünk innen ebből a helyből. Voltunk a játékcenterbe. Elintéztünk egy-két dolgot ugyebár itt. Jó kislány voltál, jó fiú. Ja, jó kislány, jó fiú volt az idén mindenki. Ne szed nekünk kanakat. Mit is tudnék mondani? Hát itt vagyunk ugyebár. Kint most játszottunk, volt minden. Azt mondom, hogy menjünk el. Akik itt van minden, mert szerda van ma, vagy te, akkor hosszabbított izé van. Itt a tartási idő. Hosszabbított a nyitva tartási idő ma, ugyebár. Van egy pár elintézni való, ugyebár. Ide áttérhetem az asztalhoz, azt már itt kötöztem. Minek neked már? Vannak ugyebár dolgok, gyerekek, mindenek. Hallám, Gyerekek, már ennyi is lett volna a videó. Ugyebár hazaérkeztünk szépen. És itthon vagyunk. Ennyi lett volna a videó, hogyha tetszett a videó, gyerekek, lájkoljátok és osszátok, peace.